Jó napot kívánok, kedves közönségünk, kedves hallgatóink, de akár jó étvágyat is kívánhatnék a most következő kabaréhoz, mert hogy mai műsorunk olyan lesz, mint egy igazi svédasztal, minden van rajta, ami szemszájnak ingere. Mai főtémánk sok más egyéb mellett tehát büszkén vállalt gasztronómiánk, egyszerűbben fogalmazva a főzőcske. Bevallom mindjárt az elején, hogy jó magam Selmeci Tibor kollégánkkal ellentétben, aki istenien főz, a fogyasztói társadalom tagja vagyok, imádok lerogyni egy tányér frissen főtt vagy sült étel mellé. Ebből kifolyólag már, mint a kajálásból, idén keményen fogyókúráznom kellett, tavaly nagyon rákaptam az E330-ra, amit a nejem remekül készített guárgumival. A guárgumi egyébként nálunk családon belül a fogamzásgátlás kérdését is megoldotta, mert amikor az ágyra terítettem, az asszony annyira berugózott rajta, hogy nem tudtam eltalálni. Szóval 14 kiló ment le egy bizonyos diéta alkalmazásával fél év alatt, de ez semmi anyám teljesítményéhez képest, aki 5 másodperc alatt szabadult meg 22 kilótól, mikor hazajött a piacról és letette a szatyrait. Köszönöm kérdésüket, természetesen van kedvenc ételem, levesek közül például a becsinált leves, ráadásul marha egyszerűen készül, egy levesre ijesszünk rá, az eredmény azonnal látható lesz. A főételek közül nagyon bejön a brassói apró pecsenye, hozzávalók egy darab nagyító, vagy a hentes becsinált, amihez mindössze 2 ANTS ellenőr kell. Szóval kifejezetten irigylem Vegyestál Juditot, Jamie Olivért, vagy most a budai Péter urat, ezért a hihetetlen gasztronómiai tudásért és ötletért, amit egy-egy főzőműsorban felvonultatnak, egy pici kövérkés mesterszakács iránt érzett tiszteletem pedig odáig fajult, hogy az egyik szép emlékű peslőrinci pörkölt főző Jamborin Benke Laci bácsi átugró versenyt szerveztem. A táplálkozás, kedves hallgatók, kedves vendégek, ősidők óta foglalkoztat bennünket, s az évezredek alatt biológiai szükségletből komoly művészetté nemesült. A korai időkben még maga az ember is gyakran szerepelt az étlapon, vagy ahogy kedves kollégáim, a Simlisó tagjai mondták az átkosban, az Afrikában tartózkodó magyar MSZNP pártküldöttséget kannibáltörzs támadta meg. Az esemény egyetlen túlélője Nyers Rezső. Szóval hosszú volt az út a fejbevágott mamuttól a gyorséttermekig. Persze, ha úgy vesszük, az ősember is gyorsétterembe nevet, hiszen igen, gyorsan kellett tennie, mert bármikor odaérhettek a zsákmányhoz a többiek. Nos, akkor főzzünk, de minden főzés a hozzávalók megvásárlásával kezdődik. Nálunk én járom a piacot, de egy hétvégére sokszor annyi a tétel, amit az asszony felír, hogy bizony néha kimarad valami a nagy igyekezetben, emiatt hív a feleségem hanyagbeszerzőnek. De szerencsére a boltokban és a piacon minden van. Istenem, hol vannak már azok az idők, amikor közelharcot kellett vívni a kedves vásárlótársakkal egy-egy különleges falatér, például bélszín, banán, húsvéti sonka, szilveszteri virslés sorolhatnám. Ilyenkor mindent be kellett dobni a dekoltástól a jattig, hogy jusson az áhított táplálékból, de néha tettlegességig fajult a helyzet, mint amikor nyuszik a megálló hóember előtt, ide a répát vagy hozom a hősugárzót. Ma már hála a hatékony propagandának, a vásárlás pillanatában megnézzük, mit teszünk, vagyis mi van a dobozban felsorolva, mint összetevő. Így például megtudtam, hogy a vagdalt hús konzerv nyomokban marhahúst tartalmazhat, a ketchupban nem ritka a paradicsom, de a konyakmegyből szépen lassan elpárolog a konyak, ilyenkor nem megenni, hanem fölé hajolva inhalálni kell a dolgozó szinten tartásához. És ha már összetevő. Nyáron egy sajtfesztiválon jártam, ahol az egyik standnál az orrunk előtt készítettek sajtot tejből. A sok városinak tátva maradt a szája, de eztán jött a feketeleves, a sajtmester elárulta a titkot, az oltóanyag, amit a tejbe kell rakni, hogy sajt legyen, a kisbocik gyomrából kivont enzim. Jesszus, mondom, akkor mi lehet a medvesajtban? Érdekes egyébként a magyar gasztronómiában, hogy vannak ételek, amit csak bizonyos alkalmakkor hajlandó fogyasztani a magyar, például halat, zserbót csak karácsonykor, füstölt sonkát húsvétkor, és sorolhatnám, persze ez minden országban ugyanígy van, mint amikor 2 amerikai pulyka beszélget, kérdez az egyik, te szerinted van élet a hálaadás után? Amúgy kimutatták, hogy a legtöbb idehaza csirkéből fogy, ezen belül is a sárga húsú, tyúkszaron nevelkedett falusi pipika menő.
Szerintem le is nézik ezek a csirkék sápat felfújt nagyüzemi rokonaikat. Van az a vicc, amikor nagy peckesen sétál a falusi kakas a körúton, meglát egy grillsütő kocsit, és hegykén odaszól: mi van, csajok, szolárium? Szóval enni mindig is szeretett a magyar, s utána inni úgy szintén. Persze vannak, akinek evés előtt is, helyett is az ivás jut eszükbe, ők tulajdonképpen nem alkoholisták, csak feledékenyek. És állítom önöknek, nincs jobb információcsere lehetősége egy családi ebédnél. A Reuters elbújhat a családtagok jól informáltsága mögött, mert a közös ebédnél rendszerint már a leves környékén szóba kerül a politika a következő megoszlásban. 1. Orbán Viktor mondjon le, ne jöjjön vissza a Gyurcsány. 2. Orbán Viktor mondjon le, de jöjjön vissza a Bajnai. 3. Orbán Viktor maradjon, és úgy jöjjön vissza a Bajnai. 4. Mindenki mondjon le, és jöjjön vissza Kádár. 5. Mindenki mondjon le, és ne jöjjön vissza senki. 6. Mindenki maradjon, és mondjon le a